Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos péntek esti tartalma, a pénteki stratégiák, ahol minden alkalommal egy vagy több részletben valós idejű vagy körökre osztott stratégiai játékot játszunk, jelen esetben az Age of Mythology Retoldot, amely a 2002-es Age of Mythology második felújítása, hiszen 2014-ben már volt egy felújítása, ez pedig az Extended Edition volt. Most azonban minden eddiginél szebb lett ez a játék, éppen ezért egy hatalmas nagy nosztalgia újra játszani, immáron harmad ízben, a Szigony bukása hadjáratot, amely egyaránt nyomon követi a görögök, az egyiptomiak, illetve az északi frakciónak a küzdelmeit is. Ahogyan azt a pénteki stratégiákban megszokhattátok, blokkokban kínálom nektek ezt a tartalmat, tehát most néhány hétig a Szigony bukása hadjárattal fogunk játszani, eljutunk odáig, hogy elérjük az egyiptomi frakciót, majd utána pedig váltani fogunk néhány hétig egy vadonatúj körökre osztott stratégiára, amelyet már szintén izgalommal várok, hogy kipróbálhassak. Hiszen ez a játék majd a Civilization-nek a kihívója is lehet akár. De most még egyelőre koncentráljunk a mítikus szörnyekre, a görögökre, na és persze a trójai háborúra. Ez a pénteki stratégiák, a főcím után kezdünk. Mint ahogyan lehet látni, ez a küldetés sorozat, ez a trójai háborút igyekszik elhozni nekünk az összes mítikus teremtménnyel, még azokkal is, akik egyébként az eredeti Iliászban nem szerepeltek, hiszen, hogyha jól emlékszem, akkor ott elsősorban azért mégiscsak katonák harcoltak egymással. Lássuk akkor, mit tudunk kezdeni a dicső Odüsszeusszal. Az első feladat rögtön az, hogy el kell foglalni egy trójai aranybányát. Úgy tűnik, hogy ez a legközelebbi célpont, úgyhogy ide már meg is indulhatunk. Most kipróbálom ezt a AI által szabályozott nyersanyagbegyűjtést. Azt már mondtam, hogy a probléma az mindösszesen az, hogy az isteni kegyet azt viszont nem gyűjtik be így automatikusan. Itt van egy minimális védelem, de ezt nagyon gyorsan le fogjuk nyomni. És akkor gyorsan a raktárat is. Szerintem ezt nem ártana itt bevédeni. Ebben biztos vagyok. És rögtön azzal, hogy a raktárat leromboltuk, 200 aranyat szereztünk is. Na jó, akkor megbátorodok és induljunk neki a többinek is. Itt közben ők már imádkoznak, a kentaurok állnak rendelkezésünkre. Közben még nyomatnám a falusiakat. És van még 2 darab bánya. Akkor az azt jelenti, hogy még itt is tudok kegyetlenkedni. Na, ez jó kis összetett pálya lesz, mert lesz benne szárazföldi és vízi hadviselés is. Gyanítom, hogy itt, hogyha ennyire előbbre nyomulunk, akkor már egyre komolyabb egységek lesznek, de mivel itt hegy van, valószínűleg a Dandária az majd itt fog minket a sziklákon túlvárni. De azért még van egy kis gyalogság, és a lovagság a gyalogsággal szemben már picit gyengébb, de azért megoldjuk, de azért még jöttek. Nehogy már azt érezzük, hogy olyan könnyű a dolgunk. Ezt gyorsan gyújtsátok föl, aztán mehetünk is tovább.
hogy ez tök jó, hogy az AI-jal beállítottam, hogy mit termeljenek, de hogyha nincsen a közelben arany lerakat, akkor azt nem fogják tudni. Hoppá! Itt egy kis karaván. Hát, szegény csacsiknak itt vége lesz. És akkor ez azt jelenti, hogy ide rá kell ülni a szájukra, mert akkor itt lehet majd ezeket a karavánokat elfogni, illetve elpusztítani. Építsél egy raktárat, ti is megépítettétek, jó, már az aranytermelés is folyik, és viszont akkor kéne hagyni itt is némi védelmet. Ez jó, ez a lovasság, mert ez csak élelembe és aranyba kerül, közben jöhet a fejlesztés is. Az igazság az, hogy én már annyira elfelejtettem, még azt is, hogy milyen egységek voltak, pedig tényleg kétszer játszottam végig a kampányt, de egészen biztos, hogy vannak benne újdonságok is egyébként. Ez itt mi? Ja, hogy ezek a kentaurok. Ezek ilyen sebességgel tudnak lőni. Elég menő. Próbáljunk meg majd harmadik korba is fejlődni, de ehhez kell építeni fegyvertárat, illetve piacot. Közben hamarosan elérik a népességkapacitást is. Van napozó paraszt. Pontosabban henyélő munkás. Ezek mik ezek az égből hulló nyillak? Ja, Jó, most már értem, tehát sortüzet lehet vele kilőni. Itt meg megölték a munkásaimat, de jó. Hát nem. De akkor ezek szerint innét is tudnak támadni. Erre érdemes lesz figyelni. A helyzet mondhatni fokozódik, de nem ennyi oda. Ezt a repülő felderítőt, ezt maximum le lehet lőni, te meg itt legyetek. Hú! Védekező üzemmódban. Kezdtek történni az események. És kicsit gyorsabban, mint ahogy számítottam. Jó, itt vannak a hősök. Ti meg már itt kitermeltétek a csirkéket. Azért nem tudtok idejönni. Azt mondja, fegyvertár vagy piac. Legyen akkor fegyvertár. Addig ezt itt földerítjük, megnézzük, hogy itt mi van. Gyanítom, hogy talán nem annyira erős tábor. De az is biztos, hogy ezt is le kell nyomni. Majd. Ehhez nem ártanának akkor ostromgépek. Ezt ne feltétlenül engedjétek érvényesülni. Kéne nekem is egy ilyen Pegazus, és akkor ez is gyorsabban menne. Nyomatják azért rendesen az egységeket. Na és mivel innét is számíthatunk támadásra, ezért akkor először ezt kéne megoldani. Egy pár hajót nyomatok. És mindjárt meglátjuk, hogy itt mi van. Azt látom, hogy van egy ilyen... Nem is annyira alapvédelem, mert itt elég sok hajó van. És itt rengeteg toxotész. Hú. Vagy innét hatolunk be. Egyébként talán az lenne az egyszerűbb megoldás. Vagy lenyomjuk a hajókkal ezt a részt, de akkor meg szállítóhajók kellenek. Ne hagyjátok a falusiakat, hogy megöljék őket.
Ide tuti föl fogok húzni egy kastélyt. Jó, ez most sikerült. Szóval innét számíthatunk majd támadásra. Illetve itt még nagyon sok hajó van. Hát ezt még idő lesz le dolgozni. Az egészen biztos. Mi ebből miért nem tudunk szerezni pénzt? Viszont tudunk harmadik korba fejlődni. Szerintem maradjunk a hüdránál. Jó a nemeai oroszlán is, de a hüdrának több feje nő, ahogyan támad, és az azért elég nagy ütőkártya. Általában persze úgy igyekeznek, hogy ez kiegyensúlyozott legyen, tehát hogyha jobb az egység, amit választani tudsz, a másikkal szemben, akkor a varázslat viszont rosszabb. Kajából már nagyon sok van, úgyhogy akkor építsünk egyebeket is. Na, jó öreg csalogatós módszer. Dionysos részeges mulatozása átsegített a heroikus korban. Na akkor, szépségem, gyere csak ide. És kaptunk még egységeket. Egy ilyen Helepoliszt. Ezzel majd lehet ostromolni, és jó pár hoplitát. És még negyedik korba is lehet fejlődni. Ahhoz pedig akkor egy erődöt kéne fölépíteni. Hát szerintem teljesen egyértelmű, hogy ide fogom fölépíteni az erődöt. Az Age of Kings óta tudjuk, hogy ez mekkora egy ütőkártya. Na, szépen gyere. Mondjuk ennek a hüdrának az a hátránya, hogy lassú. Viszont 30-at sebez, és majd több feje fog nőni. Ez pedig egy-egy isteni varázslat, de úgy tűnik, hogy mindegyikből csak egy töltetünk van, sajnos. Segítsetek itt be nekik. Ami pedig titeket illet, menjetek be az erődbe. Lehet Petrobloszt építeni, illetve meg lehet építeni Atlantét is. És akkor még egy pár hüdrát, mondjuk akár 4-et is lehet. És ez nagyon jó, mert ezzel viszont folyamatosan regenerálódni is tud. Ez az egység. Na, menjél csak, ne napozzál. És egy idő után majd nő neki újabb feje. És a hüdrát választani az azért is jó, mert van annak egy tengeri változata, a Skylla, ami pedig majd a hajókat tudja itt kinyírni. Szépen lassan, step by step megoldjuk a dolgot. Ezek itt vannak készenlétben, és még van 800 arany, utána majd egy picit távolabb kell húzódni. Gyere még te is ide. Erősítsük be ezt a részt. Most ha legközelebb már gyalogosok jönnek, akkor megnézhetik magukat. Na, ott van már 2 feje nőtt. És azt hiszem, hogy ez egészen 6 fejig tud menni. Megint itt a pop limit. Itt van ez a Helepolis, majd ebbe be lehet szállítani a katonákat. Vicces, mert valahol a Helepolis nem ostromtorony, hanem simán a ballisztához hasonlóan működik. Jöhet ez is.
Mert élelemből már annyira jól állunk, hogy inkább fát termeljetek. Ó, de szép. Egy egész nagy sereget kinyírt ez a 3 hüdra. Termeljétek még aranyat, és akkor utána megyünk ide. Ha jót akartok, menjetek vissza. Akkor most szépen a szküllák meg is eszik őket. Közben úgy látom, hogy nem a szküllákat lövik. Ezeknek meg egyre több fejük lesz. És ráadásul ezek még regenerálódni is tudnak. Na, mennyire érzékenyek ezek a toronyokra, de úgy látom, hogy nem annyira, és ráadásul a regeneráció miatt lehet is őket rombolni. Igen, hát a mítikus egységek ebben a játékban ütőkártyának számítanak, és ráadásul még a parti tornyot is tudja macerálni. Itt van egy újabb hüdra. Reggeli. Így már 4 feje van, annak 2. Hát megy ez. De szerintem ide fogok építeni egy kastélyt. Csak közben az imádkozásról elfelejtkeztetek. Most ez komoly. Nem kell ilyen messzire menni. Ide fogok építeni egy kastélyt, mert ez aranyban elég gazdag. Jó, ennek itt már annyi. A legjobb az az lenne, hogy így ki tudnának menni a szárazra ezek. De akkor már nagyon szuper egységnek számítanának. Így se gyengék. És tudunk fejlődni a 4. korba. Vagy kiméra, vagy kolosszus. A kiméra emberi katonák ellen hatékony, a kolosszus pedig épületek ellen is. A kiméra az némiképpen olcsóbb isteni kegy szempontjából, és ráadásul az élelembe kerül, nem aranyba. Élelemből pedig több van. Jó, akkor Artemis kegyéből fogunk tovább lépni a következő korba. Megnézzük, hogy még lehet-e itt mit takarítani. De úgy látom, hogy rózsaszín barátaink már itt mind kifingottak. Legalábbis ami a partmenti részeket illeti. Szerintem mondjuk ezt meg fogják itt oldani. Ugye ez azért durva, mert hogyha 4 feje van a hidrának, akkor 4-szeres sebzéssel tud támadni. Tehát szerintem a hüdra, vagy hidra, az egy ilyen szuper egység ebben a játékban. Egyébként a mondat szerint Héraklésznek sokfajta mítikus szörnyet kellett legyőznie, de a hidra az, ahol a testvérének a segítségét is kellett kérnie. Aztán ugye erre hivatkozva lett a 10 munkából 12. Nem fogadták el neki azt, hogy teljesítette. Fából nagyon kevés van. Ide építsetek egy raktárat. Közben átmentünk a mítikus korba, és van egy földrengés, amit majd ki lehet oldani. Pusztítsd el a trójai kaput, tehát ezt kell itt nekünk majd elpusztítani. Ez biztos, hogy kell a mérnökök, hogy növeljük az ostronfegyverek hatótávolságát, és megint jönnek, de hát már egyre erősebb a védelmünk. Úgyhogy ez eléggé useless, gyerekek.
Nézzük, mit tudnak csinálni ezek a hüdrák. Ezen el fogja érni ezt? Azt nem. Menjetek vissza. Egyelőre. Hippolyté jöhet, és Polyphémos is, aki ráadásul egy Küklops. Fú, mennyi hajítógépük van. Nem baj. Ez 2 falat nekem. És tényleg. Csak egy a baj, hogy igen lassúak. De nem baj, ezt mindjárt megoldjuk. De mindent is megoldunk. Itt vannak a kimérák. Úgy tűnik, hogy a petroblosszok ellen eléggé hatékonyak ezek a helepoliszok is. Jó, ez is hulladék. Itt vannak a hősök. Ó, de aljasok vagytok, de megálljatok. És nem tudják elérni. Menjetek vissza. Mindjárt szétcsap köztetek a Küklops bácsi. Megtehettek egy szívességet. Jó. Eddig úgy voltam, hogy nem bántalak titeket, de most megváltoztatom akkor az álláspontomat. Ezt valahogy itt ki kéne nyírni. Kiméra, hidra. Mindig az a baj, hogy nincsen elég aranyunk, közben meg már ezt is kitermelték. De akkor építsetek ide egy raktárat, és mindjárt rendben lesznek a dolgok. Egy nekünk is elhullik. Megnézzük, hogy akkor mit tudunk csinálni csak mítikus egységekkel. Még azért egy pár hüdrát a biztonság kedvéért. Megint kaptunk itt is egy támadást. Elvileg a hüdrák állják a sarat. Itt ti mind maradhattok, mert arra viszont szükség lesz. Ti meg termeljetek aranyat. Hú, na azért ez brutál. Mondjuk nem hiába a mítikus korban levő egységek a legerősebbek. Még akkor is, hogyha szegény Polyphémosnak annyi lesz. De most már akkor intézzétek el őket. Ne legyen ezzel se probléma. Szépen látványosan megoldották. És akkor ezt szépen a földdel tesszük egyenlővé. És akkor teljes erőnkkel koncentrálhatunk a trójai kapu bevételére.
Annál is inkább, mert hogy ők is átléptek a mítikus korba. Azt mondja, hogy egységek nem javíthatóak meg, akkor a Hellepolis nem lehet megjavítani. Annak nem örülök annyira. De nem baj, akkor építsünk még. Amennyit tudunk. És úgy tűnik, hogy most már viszont abszolút pop limiten vagyunk. Jó. Ezeket itt már a 6 fejű hidrával egyszerűen meg lehet oldani, mert ezek már tömegesen pusztulnak itt. Lehet, hogy nem is hagyok itt más, csak a hidrákat. És akkor teljes tisztelettel szerintem induljunk meg. Na, ez azért itt látványos lesz. A görög kutyák, mi? Azért itt vannak minotaurusok is. Még azért mi is pusztulunk, sőt itt még kastély is van. Jó, a kimérákra azokra nem ártana vigyázni. De egyébként, hogyha nagyon akarnám, akkor ugyan nem vethetek be, sajnos. Földrengést, na de majd máskor. Ti menjetek előre, és ezt pusztítsátok el, és aztán pedig jöhet maga a kapu. Küzdjetek, Trója sohasem esik el, dehogy nem! Hamarabb, mint gondolnád, apukám. És akkor ezt a pályát meg is nyertük, jöhet a következő. Trójaiak ellentámadást indítanak, és Aias csapdába esik. The Trojans are attacking the camp. Ajax is surrounded. What? Vannak egy páron. Odysseus, we must rescue them. We'll have to abandon the gate. We have no choice. We must rescue Ajax. Hold on, Ajax! My hoplites are on their way! Úgy tűnik, hogy akkor még egy kicsit elodázódik. Az mire be tudjuk venni Tróját. Thank you, my friend. Let's regroup at your camp, Ajax. Újabb tábort kell alakítani. Viszont a kaput már sikerült lerombolnunk. Harmadik korban vagyunk, és úgy látom, hogy Athéné és Dionysos, aki rendelkezésünkre áll, meg kell erősíteni a sereget, az az elsődleges, meg az elsődleges, hogy minél több emberünk legyen. Egyébként most jöttem rá, hogy igazából ilyenkor még az, hogy belőjük ezt az AI-t, az jó, mert amíg nincsen elegendő nyersanyagunk, addig még ez jól jöhet. Utána, amikor már sok van, akkor már talán nincsen annyira értelme. De még én is csak barátkozok ezzel, hogy bejött az Age of-ba is a mesterséges intelligencia. Ezt kell itt lerombolni. Itt pedig Agamemnon tábora van. Amikor azt jelenti, hogy itt is majd lehet valamit csinálni. Elvileg most van hadseregünk, de egy templom az rögtön nem is ártana. Ahhoz meg akkor gyűjtögessünk fát minél előbb.
Πρόσταγμα. They may try to build stables close to the front. Βουφορβός. Lehet, hogy istálokat építenek a front közelében. Έτοιμος. Πάνι. Prosene. Purum. Carlos Ismacoro. Az csúnya. Jó, azért megoldjuk. Carlos. Πρόσταγμα. De meglepően sokan támadtak. Έτοιμος. És ezek pedig innét jöttek. Tehát akkor itt ezt kéne megnézni. Aha, már látom is. Jöttek csak akkor. Erőtorony. Az. Pláne. Πρόσταγμα. Jöhet a templom. Τέκτον. Falakon kívül épített farmok. Még maradt egy paraszt, amelyik emberkedik. Ha ide építünk egy magtárat, akkor hát ha kapunk abból pótlólagosan valami ennivalót. Kezdjetek el imádkozni, hogy legyenek hüdráink. Illetve egy Pegazust azt már is tolok. Πρόσταγμα. Egyetlen alkalommal tudjuk majd csak gyógyítani az egységeket. Jó, hát ez tulajdonképpen csak ennyi, hogy akkor megkapjuk a farmokat. De ennek olyan nagyon sok értelme nincsen, mert nem védhető. A kastély az jöhet. Innét is tudnak támadni, de szerintem inkább innét fognak támadni. Ez látszik. És ezt kell itt lerombolni. A szárnyas repülő. És itt pedig nekem ebből még bevételem is van. Akkor abból lehet még egy párat nyomatni. Bár most egyébként tényleg az lenne a jó, hogyha ennivalót termelnétek. Έτοιμος. Βουφορβός. Vágjátok le a disznókat. Innét fognak akkor támadni. Persze aztán lehet, hogy másik irányból is. Ebben még nem vagyok biztos. Így lehet aranyat begyűjteni, hogyha elküldöm őket a városközponthoz. Na végre jöhet az első hüdra. Készen van az erőd. Itt ez már az a rész, amit leromboltunk. Jöhet még egy hidra. És lehet még majd minotaurusokat is építeni. Hogy jöjjenek csak azok a mítikus egységek. Na most megindultak a kis barátaink. Ezeket akkor majd a hüdrákkal és a kastélyjal együtt próbáljuk meg elhárítani. A görögökre egyébként általánosan jellemző az, hogy erősek maguk a katonai egységeik is. Ó, hát erre mondtam, hogy nem lehet bevédeni, tehát na, hogy rohadnátok el. De nem érdekes. Viszont egy dolgot megtehetnétek, gyerekek, akkor már a hajítógépeket, ha már egyszer. Szépen növesszetek fejeket. És még jönnek. Nem baj, viszont már ide több fejünk van. Menjetek vissza a kastélynak a hatótávolságába, köszike. Έτοιμος. Πρόσεχε. És jöhet a hidra regeneráció is. Έτοιμος. Jó, most ezt az egy adagot ezt kilőtték. Λέγε. Ναι. A disznókat, azokat be tudjuk zsákmányolni, és tovább kéne fejlődni majd mítikus korba. De ez mind a kettőből 1000 kell.
Az aranylelőhely biztonságban van. Én szerintem az lesz a módja, hogy akkor most lassan, fokozatosan elkezdünk fejlődni. Mondjuk elvileg innét is támadhatnak. Λέγε. Nagyon állat vagyok, akkor bevédem innét is. Τεκ, τεκ. Végülis mondjuk arany az bőven van. Itt is. Meg még itt is. Még ez is jól védhető. Sőt, ha nagyon akarom, még itt is. Dionysos kissé megnöveli az összes egység életerejét, hát ez jöhet. Meg az is jöhet, hogy gyorsabban tudjátok az aranyat begyűjteni. És megint gyülekeznek. Teljes erőtökkel menjetek rá arra, hogy kaját gyűjtötök. Szerintem megint a kimérát fogom választani, mert egységből van sok. Összegyűlt, a szintlépéshez szükséges. Ja, de nem is lehet a kimérát választani, de a medúzát viszont igen. A hatótávján belül levő legtöbb egységet kővé dermeszti. Hát ez nekem nagyon tetszik. Ti pedig akkor termelhettek aranyat. Szerintem lassan megint összegyűlik a sereg, és akkor megint támadni fognak. Imádkozzuk egy kicsit gyorsabban. És kolosszusokkal ráadásul. 3 kolosszus, 3 Petroblos. Hát ez kemény lesz. Plusz még az egyebek. Ezeket a kolosszusokat egyébként íjászokkal lehetne megoldani. Elvileg én is jól föl vagyok készülve, de gyakorlatilag azért ez eléggé kemény. Na jó, az egyik az biztos, hogy bekapja itt az áldás. És úgy tűnik, hogy ez újra aktiválható. De jó. Jó. A 2 kolosszus sikerült. De nem kéne azt, hogy lerombolják az erődömet, hé! Rohadékok. És még oda is fölépít egy erődítményt. Na megállj! Na megállj! Fú! Ti pedig kezdjétek el ezt express sebességgel kijavítani? Úgy tűnik, hogy azért 2002 óta az AI az fejlődött. Még egyelőre nem, de ezt ki fogom használni előbb-utóbb. Ez ráadásul nagyon csúnya lett volna, hogyha ide épít erődítményt, mert akkor ez megnövekedett hatótávolságot is jelent. Héra isteni kegyének jóvoltából az erődítmények időnként ingyenes mürmidónokat idéznek meg. Hát igen, Héra egy nagyon erős és nagyon gonosz istennő. És akkor ez azt jelenti, hogy az az újdonság az eddigiekhez képest, hogy az eredeti Age of Mythology-ba és még a Definitive Edition-be is ez úgy működött, hogy ha egyszer tudtad ellőni az adott isteni kegyet, és utána soha többet, most többször is el tudod lőni, de ennek költsége van. Ez egy érdekes újítás, viszont tetszik. Itt ezt úgy lehetne majd megoldani, hogy hát ugye készülnek a kolosszusok, ami azt jelenti, hogy megint számíthatunk majd egy támadásra. Héra a medúzákat medúza matriarchákká fejleszti. Irtózatos düh, az is jöhet. Itt már azért nagyon-nagyon jó fejlesztések vannak. Na jó, vágjuk őket agyon. Kicsit megritkítjuk, és akkor mi pedig megindulunk. Troy's main forward base. We'll need siege or heavy myth units from Zeus to wipe it out.
Nézzük, mit tudunk ezzel ellen tenni. Εισβολή. Βούλομαι. De még a Πρόσεχε. parasztok is harcolnak ellenünk. Most viszont legyengültek. Annyi a dologban a csúnya, hogy azért elég sokan vannak, de szerintem meg fogjuk tudni oldani. A medúzák, illetve a hidrák is nagyon hatásos egységeknek számítanak. Ezeket a kolosszusokat egészen gyorsan változtatják hulladékká. Εισβολή. Ne végezzünk fél munkát, gyerekek! Μάχη. Εισβολή. Jó, a lényeg végülis már megvalósult. Te, szárnyas lovas, gyere ide! Πρόσταγμα. Ναι. Καλώς. Λέγε. Εις μάχη. Jó, gyerünk a templomot is. Annak is annyi. Καλώς. Ετοίμος. Meddig kell ezt rombolni? Ja, gondolom még a városházát is. Εισβολή. Λέγε. Πρόσεχε. Mítikus egység. 3 másikat is gyepál egyszerre. A medúzák meg még itt is maradtak. Menjetek oda kicsit közelebb. Nézzetek rá szépen, és akkor kővé válik. Εις μάχη. Καλώς. Έστω. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Na mit kell még itt megsemmisíteni? Gondolom még ezt. 350 isteni kegy, hogy újra ki lehessen oldani a villámcsapást. És akkor még itt van. Ετοίμος. De ez már csak a szórakozás. Πρόσεχε. Εις μάχη. Ετοίμος. Καλώς. Prostagma? Kalos. Honey. Sikerült ezt is megnyerni. Csak közben az egér az majdnem elmászott. We've regained control here, Ajax. Let's rally the men and resume És the akkor így attack lehet on is Troy. folytatni Trója ostromát. Arkantos, Ajax, Agamemnon has been De attacked. most a változatosság kedvéért pedig Agamemnont támadták meg. Pull the men back. We'll meet at the main base camp and see how bad it is. Nézzük akkor a 6. pályát. Reméljük ez működik. Akkor most jön a faló. 1000 fát kell összegyűjteni ahhoz, hogy a falovat megépítsük. Akkor az AI-nál most megpróbáljuk ezt a védekező mechanizmust. Iason és Heraklész a 3. korban. Πρόσταγμα. Egy eléggé lerombolt tábornál vagyunk, Έστω. és nincsen Pegazusunk, Ορθός. Πάνω. akkor marad a lovassági felderítés. Ταπεινός. Te meg mehetsz imádkozni. És úgy látom, hogy itt viszont nem tudunk tovább fejlődni a mítikus korba, Πάνω. Βούλομαι. Ορθός. Πάνω. ami akkor igazából azt jelenti, hogy védekeznünk kell majd. Itt van egy aranybánya. Ezt máshol nem is látok. Έτοιμος. Μεταλλεύς.
Λέγε βούλομαι. Έτοιμος, μάλιστα. Ja, de még itt van egy. Akkor nem is kell nektek olyan messzire menni. Πρόσεχε, βούλομαι. Ti meg gyertek vissza és inkább kaját termeljetek. A fával meg majd takarékoskodunk, Πάνι. Βούλομαι. ahogy tudunk. Βούλομαι. Itt kezdődik a Βούλομαι. trójaiaknak a tábora. Ορθός. Rögtön dupla toronnyal várnak minket, sok szeretettel. Πρόσταγμα. Az lenne jó, hogyha a hüdra gyorsan tudna fejlődni. Minél előbb, minél több feje lenne. Must warn Troy! Do not let the scouts return to Troy, or we will be attacked. Állítsuk meg a felderítőket. Ja, meg itt még lehet halászhajót is használni az élelem termeléséhez. Jöhetnek vissza a kecskék. Ορθός. Már megint a trójaiak tábora kezdődik, és itt mennyien vannak. Έτοιμος. Perseus és társai. Kéne nekem még egy hüdra. Kastélyról nem is beszélve, de lehet, hogy nem kéne kastélyra pazarolni a pénzt. Jó, ezek már elkezdték begyűjteni az élelmet. Ez erőteljesen ilyen low budget pályának tűnik. Έτοιμος. Minél előbb gyűjtsük össze a 1000 fát. Πρόσεχε. Εισβολή. Jöhet még egy hüdra. Sőt, jöhet a regeneráció Return is. to Troy, or we will be attacked. Έτοιμος. Έστω. Εις μάχη. Ja, Horo. Πρόσταγμα. Χώρο. Εις μάχη. Menjetek, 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 meg különben Εισβολή. az anyádat. This scout, but stay sharp, men. There will be more. Különben elárulta volna, hol vagyok. Ott a beosztásod. Hihetetlen. És ráadásul még időkorlátos is, mire újra használhatom a villámot. Esto. Termeljetek némi élelmet. Πρόσταγμα. Λέγε. Te itt a lehető legtávolabbról gyűjtöd be a kaját, mert miért ne? Egy Minotaurus. Ezek nem túlságosan gyorsak, ám de hatékonyak. De szerintem gyere inkább visszagyűjtögetni akkor. Mert most már mindjárt összegyűjtjük az 1000 fát. Prostagner. Ami amúgy nem is olyan sok. Szerencsére ezek itt föl fognak mind morzsolódni. Good job. This scout will not bring a patrol. Építsd meg a trójai falovat. Akkor még az is feladat. Λέγε. Meg még az is feladat, hogy házat építsünk. Szerintem 1000-rel menjetek rá arra, hogy a falu épüljön meg. Mert egyébként itt nem támadnak sokan, csak abban az esetben, hogyha a felderítők leleplezik a táborhelyünket. Egy támadásra még tuti számíthatunk. Még jöhetnek a minotaurusok, és most már lehet, hogy kastélyt is fogok tolni. Két oldalról támadtak eddig. Az aranyat egy kicsit túltoltátok, gyerekek. Ennyi arany nem kell nekünk. Λέγε. Μάλιστα. Έστω. Most szerintem erről az oldalról fognak támadni. De amint meg lesz a 300 fa, Πρόσταγμα. akkor építünk egy kastélyt is. És szerintem még itt a másik oldalon is, csak hogy be legyünk védve. És úgy tűnik, hogy a korábbi Age of Empires-öktől eltérően itt végtelen a rendelkezésre álló halmennyiség. Ami nem baj. Csöngettyű. Jó,
az a szerencse, hogy ezek vannak olyan hülyék, hogy nem fordulnak vissza, hanem itt emberkednek. Do not let the scouts return to Troy, or we will be attacked. Good job. This scout will not bring a patrol. De egy azért visszafordult. Gyanítom, hogy nehezebb fokozaton meg több fordul vissza. Termeljél fát, és akkor a következő támadást meg majd úgyis innét fogjuk bekapni. Πρόσεχε. Ti vagytok nekem itt az állandó Τεκ, τεκ. kastélyépítő munkásaim. Építhetitek is a következőt. És ezt kéne kifejleszteni, hogy gyorsabban tudjuk az élelmet is tolni. Megint poplimit. Ez a jászón ez jöhet. Nem aranyászik senki se? Akkor menjetek aranyászni. Illetve építsél házat. Majd ezeket visszaküldöm, amint már kész lesz. A falu. És most mítikus erőnk sincsen. Ez nem annyira jó, mert akkor viszont most nem tudok ezzel játszani, hogy agyonvágom őket a villámmal. Csak abban az esetben, hogyha körül tudjuk venni őket, amikor jönnek. Viszont most már mindjárt készen vagyunk. Gondoskodjatok róluk, úgyhogy körül tudjátok venni őket. Do not let the scouts return to Troy, or we will be attacked. We have stopped a Trojan scout. Jó, ez is sikerült. És szerintem több támadás most már a falu elkészültéig nem lesz. Készen van a falovacska. Move the horse into position, quickly! Agamemnon, take the boats and men and sail just out of sight. Arkantos, Ajax, and I will man the horse. When night falls, sail back. We'll have the gate open for you. I am glad you schemed for me, Odysseus. I will return at nightfall. A trójaiak gyanútlanul bevitték a falovat. If we destroy the gate, our troops can rush in. Etimos, És akkor most jön a lopakodás. Pass. Ne hagyd, hogy a trójai őrjáratok felfedezzenek. Jó, akkor megvárjuk, míg ezek itt elhaladnak. Bízunk benne, hogy nem erre fognak jönni. ne. Szépen menjetek ott át a kapun. Esto, A falónak a megépítése, menjetek gyorsabban. Try to sneak past. ne. Pani, ne. Bulome, pani. Esto. Bulome. Ismake. Próbáljuk meg ezt kivégezni. Prostagma, Igen. malista. Jó, akkor itt van a Helepolis, Prosecche, és ne. ezzel a 4-jel kéne itt átvonulni, Malista. Bulome. olyan módon, hogy le tudjuk itt rombolni a kaput. those Hellapolays out of storage. They are controlled by the enemy. Stop them. Ne. Akkor most próbáljuk meg ezt le rombolni. Ez elég gyorsan megy, mondjuk. Player. Agamemnon has returned with his army. Quickly. Elég hatékonyak ezek. Etimos. Eastbury. The gods have graced us with 2 meteors. Player. Most pedig már csak az a feladat, hogy Tróját el kell pusztítani, úgyhogy mind a 3 erődítményt leromboljuk. És az istenek pedig 2 darab meteort is ajándékoztak, amit föl lehet használni.
Rögtön úgy látom, hogy kell nektek egy ilyen helyreállítás. Egy a problémám nekem, hogy nincsen isteni kegyünk. De meg fogjuk oldani, remélhetőleg. Itt ezt kéne valahogy megoldani. Ó, itt még Manticore is van. Egyet már leromboltunk. Kaptuk egy pajzsot, gyerekek. Egy meteoritot is. Ebben nem fogunk. Hú! Menjetek el az esőről! Jó Isten! Na, így jár, aki megszivatja magát. Van még egy erődítmény, és itt meg van még egy hüdra is. És az kéne, hogy egy picikét pihentek, illetve az, hogy ide adok nektek némi meteoritot. Ez nem kicsit látványos. Hogyha nem a magam egységeire eresztem rá, akkor még működik is a dolog. Még van pár alapszintű hüdra. Csóri Odysseus is ki fog nyíródni. Ne bénázzatok, gyerekek! Köszike! Csak már én bénázok. De úgy tűnik, hogy föltámadnak. A hősök. Ne szórakozzunk most már. Vigyen minket a hév. Amikor sötétben alig látok. Jó van, meg vagyunk. Nem azt mondom, hogy dicsőséges győzelmet arattunk, de győztünk. És ez legyen egy tanulság, gyerekek, hogy ne eresszétek rá a saját egységeitekre a meteoritot, mert az nem túl egészséges neki. Where to now, Arkantos? Back to Atlantis. This was a welcome break from chasing pirates, but I need to return home. Well, pirates or not, you need to get your boats repaired. You don't think they can make it to Atlantis? No. There's a port not far from here, Iolcos. I'm sailing there. I can show you the way and get someone to work on your ships. And he strides among the treetops, and is taller than the trees, and his voice through all the garden is thunder sent to bring. What is it, Kemsit? Kamos has returned, sir. He lost the trident. He says the Atlantean was headed for Troy. The battle there will not last much longer once he joins the Greeks. The siege at Troy is already over. Zeus could still interfere. Do you question me, Kemsit? No, everything is exactly as you said it would be.
The fortress, the tunnel, Troy. Giants and the genii, multiplex of wing and eye, whose strong obedience broke the sky. Send Camus. I want to speak with him. Yes, General. A továbbiakban akkor már Tróján kívül folytatódik az Age of Mythology Retold története. Ezzel én megköszönöm a szíves figyelmeteket. Ez lett volna a pénteki stratégiák. A következő héten 3 vagy 4 újabb pályával fogok jönni. Ugyanakkor figyeljétek az oldalt, hiszen holnap egy igazán különleges RTS láthattok a reszombati tartalomban. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok. Sziasztok!